Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Kunja Bihari Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Gopi Janavaba Girivadhari Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yashodanandana Vrajajanarandana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna
All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories, all glories, all glories to Shri Shri Guru and Gauranga, Gaur Premanandi. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. First, I'd like to tell you all how much I've enjoyed being here. Először is szeretném elmondani, mennyire jól éreztem magam itt. And meeting all of you and seeing all of you that I've known. Mindenkivel találkozni és látni titeket, akiket megismertem. I must say, honestly, it's one of the most meaningful visits I've ever had anywhere. Meg kell mondanom nagyon őszintén, hogy ez az egyik legjobb, legtartalmasabb látogatás volt, amiben valaha részem volt. You were all very kind to me. Nagyon kedvesek voltatok velem. And I can only promise you that I'll be back. I can't say exactly when. Csak annyit tudok ígérni, hogy jövök még, nem tudom most megmondani, hogy mikor. I'm going to try to, in this last lecture, during this visit, I'm going to try to tie together Megpróbálom ezt a mostani leckét valahogyan az előzőkhöz kapcsolni. The general theme that I've been speaking on. Ahhoz az általános témához, amiről eddig beszéltem. The general theme is how to apply the philosophy of Krishna consciousness to our day-to-day
practical existence. És ugye ez a téma az volt, hogy a Krisna tudatos filozófiát hogyan tudjuk a mindennapi életünkben alkalmazni. You know, knowledge of Krishna consciousness is like an ocean. A Krisna tudat tudása az olyan, mint egy óceán. And for those of us standing on the shore of the ocean, trying to taste a drop, Ugye ennek az óceánnak a szélén állunk, és megpróbálunk egy cseppet megkóstolni belőle. it can seem overwhelming. És még ez is talán túl sok. Srila Prabhupada's books are a storehouse of knowledge about God and God's energies and God's devotees. Srila Prabhupád könyvei egész tárházat alkotják a tudásnak, ami Istenről, az Isten baktáiról szól. And each one of us is a little tiny, insignificant soul. Mi mindannyian egyenként egy kis jelentéktelen lélek vagyunk. Been in this material world for a very, very long time. Nagyon-nagyon régen itt hányadunk ebben az anyagi világban. And now by the great fortune given to us by Sri Chaitanya Mahaprabhu and Lord Nityananda, És itt most az Úr Chaitanya Mahaprabhu és az Úr Nityananda kegyéből, and their representative Srila Prabhupada, valamint az ő képviselője Srila Prabhupád kegyéből, we are being given access to this ocean. hozzáférést kaptunk ehhez az óceánhoz. And I want to read one verse from Brihad Bhagavatamrita. A Brihad Bhagavatamritából fogok egy verset elmondani. It's in the 5th chapter of the second part. A második rész 5. fejezetéből való. 223rd verse. A 223-as vers. The Sanskrit goes like this. És a szanszkrit a következőképpen hangzik. I think that this verse is the essence of how to apply the ocean of knowledge of Krishna consciousness to our little lives. Ez a vers szerintem a párlatát adja annak, hogy hogyan kell ezt a tudás óceánt, ami kis egyéni kis apró életünkben alkalmazni. Narada Muni is speaking. A beszélő Narada Muni. To Gopakumar. És Gopakumarhoz beszél. The Sanskrit goes like this. Szanszkrit a következő. Yaya vache ayadhainyam madhyacha staryan etitat tam yat nena bhajad vidmans tad virudhani varjayat. The translation. A fordítás. An intelligent person should carefully cultivate speech, behavior, and thinking that fix him in utter humility. And anything that stands in the way of it, he should avoid. Hát megkísérlemre fogtam, egy intelligens személynek nagyon gondosan kultiválni kell azt a beszédet, viselkedést és gondolkozást, ami rögzíti őt a legteljesebb alázatban, és mindent, ami ennek az útjában áll, el kell kerülnie. Now, the subject is humility. A tárgy az alázat. And just like everything else in life, material and spiritual, És mint minden az életben, az anyagi és a lelki. there's a spectrum of humility. Egy egész skálája van az alázatnak. Humility up to a point can be achieved by our own endeavor. Az alázatot egy bizonyos pontig saját igyekezetünkkel is meg tudjuk valósítani. And that's the humility that we're being talked about here in this verse. És ebben a versben erről az alázatról van szó. If not, then why should it say that we should carefully cultivate? Carefully cultivate means we're doing something. Ugye, hogyha
Hogyha nem lehetne ezt megvalósítani, akkor miért beszélne arról, hogy mi nekünk gondosan törekedni kell erre? Hát ugye, ha hiába törekszünk, akkor ugye ennek az egésznek nem lenne tartalma. So there's many points being made in this verse. Ebben a versben nagyon sok dologról van igazán szó. And I'm going to try to tie together the basic points to different instructions that have been given to us by Srila Prabhupada in his translations of the Bhagavad Gita. És ezeknek a különös aspektusait megpróbálom összekötni azokkal a tanításokkal, amelyeket Srila Prabhupádtól kaptunk, például a Bhagavad Gitán keresztül. And Chaitanya Mahaprabhu and his followers. Meg amiket Chaitanya Mahaprabhutól és az ő követőitől kaptunk. So please bless me. Úgyhogy kérem az áldásotokat. So that I can tie all this together. Hogy ezt szépen össze tudjam kapcsolni. In a way that will make sense to you. És úgy, hogy a számotokra valamilyen értelmes dolog legyen. Hare Krishna. In the Bhagavad Gita, 13th chapter, there's a group of verses that are grouped together, 8 through 11. A Bhagavad Gita 13. fejezet 8-tól 13. verséig egy csokor, egy összetartozó versek. And it's a list of qualities. És ez egy tulajdonságok listáját adja. And it is a list of what knowledge is. És arról szól, hogy mi a tudás. And the first item on the list az első pont ezen a listán is humility. Az alázat. So I'm going to read that list. Most megpróbálom ezt a listát felolvasni. Bear with me. Egy kis türelmeteket kérem. Get it. So here's the list. Íme a lista. And I want you to notice that the first item is humility. És szeretném megjegyezni nektek, hogy az első téma az alázat, az első pont. Srila Prabhupada explained to us Srila Prabhupada megmagyarázta nekünk, that knowledge begins. Are you here? Sorry, I didn't mean to distract. Knowledge begins with humility. Prabhupada elmagyarázta nekünk, hogy a tudás az alázattal kezdődik. Therefore, in the verse I read from Bhagavatamrita, the first word in that verse was intelligent. Abban a versben, amit a Bhagavatamritából olvastam, az első szó az intelligens volt, intelligens szó volt. So here's the list. Íme a lista. Humility. Alázat. Pridelessness. A büszkeségtől való mentesség. Non-violence. Erőszakmentesség. Tolerance. Türelem. Simplicity. Egyszerűség. Approaching a bona fide spiritual master. Egy hiteles lelki tanítómester megközelítése. Cleanliness. Tisztaság. Steadiness. Álhatatosság. Self-control. Önuralom. Renunciation of the objects of sense gratification. Az érzékkielégítés tárgyairól való lemondás. Absence of false ego. Hamis egótól való mentesség. The perception of the evil of birth, death, old age, and disease. Annak felismerése, hogy a születés, halál, öregkor és betegség egy rossz dolog. Detachment. Elkülönülés. Freedom from entanglement with children, wife, home, and the rest. Nem belebonyolódás a gyerekek, a feleség, az otthon és az ilyesmik világában. That doesn't mean that you give them up physically. De ez nem azt jelenti, hogy ott hagyjuk őket. That you give up attachment. De a ragaszkodásról kell lemondani. And Prabhupada gave us a very wonderful description of what that means. Prabhupada egy nagyon szép leírást adott arról, hogy ez mit jelent. He said, a person who is Krishna conscious
while living with wife and children and home and everything. Tehát egy olyan személy, aki Krisna tudatos, és aki a feleséggel, gyerekkel, meg ilyesmikkel együtt él, externally acts very attached, külsődlegesen úgy viselkedik, mint aki nagyon ragaszkodik, but internally not attached. de belsőleg nem ragaszkodik. Not an easy thing to do. Nem könnyű ezt Therefore, megvalósítani. it's here the list of knowledge. Szóval itt van a tudás listáján ez a pont is. Even-mindedness amidst pleasant and unpleasant events. Even what? Even-mindedness. Igen. Even-mindedness amid pleasant and unpleasant events. Igen. A kellemes és kellemetlen események ellenére nyugodt, szemtelen elme. Constant and unalloyed devotion to Krishna. Krishnához való állandó és vegyítetlen ragaszkodás. Aspiring to live in a solitary place. Törekedni arra, hogy egy magányos helyen éljünk. Detachment from the general mass of people. Az általános embertömegektől való elkülönülés. Accepting the importance of self-realization. Az önmegvalósítás fontosságának az elfogadása. And philosophical search for the absolute truth. És az abszolút igazság filozófiai keresése. All these I declare to be knowledge. Mindezekről kijelentem, hogy ez tudás. And besides this, whatever there may be is ignorance. És minden más, ami nem ez, az tudatlanság. So now let's link these two verses together. Tehát most akkor kössük össze ezt a két verset. One who is intelligent should carefully cultivate. Ugye itt azt mondta az első vers, hogy egy intelligens személynek nagyon gondosan kultiválni kell. You remember? Emlékeztek? Anyone remember? Kultiválni kell. An intelligent person should carefully cultivate speech, A beszédet, behavior, viselkedést and think. Thank you. és gondolkodást. Thank you. That fix him in utter humility. Ami őt a kifejezett alázatban rögzíti, And anything that stands in the way of it, he should avoid. és bármi, ami ennek az útjában áll, el kell kerülnie. Now we know that the Maha Mantra has been given to us by Chaitanya Mahaprabhu. Ugye tudjuk, hogy a Maha Mantrát kaptuk az Úr Chaitanya Mahaprabhutól, And that chanting the Hare Krishna Maha Mantra together in congregation és a Hare Krisna Maha Mantrának a társas éneklése is the Yuga Dharma. ennek a kornak a követendő vallásos rendszere. Yuga Dharma means that process which is recommended for this Dharma, this Yuga, this age that we're living in. A Yuga Dharma azt jelenti, hogy az a folyamat, amit ennek a kornak ajánlanak. As the most effective means for advancing spiritual life. És ez a leghatékonyabb módja annak, hogy lelki életben fejlődhessünk. For purifying the mind, the heart, and the senses. Ahhoz, hogy az elmét, a szívet és az érzékeket megtisztítsuk. Of the dust that is accumulated for lifetimes in this material world. És megtisztítsuk attól a portól, ami a sok-sok születés alatt rárakódott. Now let us try to understand the part that humility plays in the chanting of Hare Krishna. Próbáljuk most megérteni azt, hogy milyen szerepet játszik az alázat a Hare Krisna Maha Mantrának az In éneklésében. that way we can understand how important it was to Chaitanya Mahaprabhu. Ezen keresztül megérthetjük azt, hogy mennyire fontos volt ez az Úr Chaitanya Mahaprabhunak, And therefore, how important it is in the practice of our spiritual life. és hogy ezért mennyire fontos ez a mi lelki gyakorlatunkban. Chaitanya Mahaprabhu only wrote himself with his own hand 8 verses. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu saját kezével mindössze 8 verszakot írt. But his followers, who had been instructed by him, wrote hundreds and hundreds and hundreds of volumes of books on the Yeah, science of Krishna követői. consciousness.
az ő követői, akiket ő tanított, könyvek százait és százait írták a Krishna tudatról. But in those 8 verses, Lord Chaitanya distilled and concentrated all the knowledge of the Vedic scriptures. De ebben a 8 verszakban az Úr Chaitanya Mahaprabhu egy tömény párlatát adta a védikus szentírások összes mondani valójának. The first verse glorifies the process of Nam Sankirtan. Az első vers a Nama Sankirtan, a Szent Név éneklésének a folyamatát dicsőíti. As the process that cleanses the heart, Ez az a folyamat, ami megtisztítja a szívet, that increases the ocean of transcendental bliss, a transzcendentális boldogság óceánját duzzasztja, that gives us an ocean of knowledge, egy óceánnyi tudást ad nekünk, and on and so on. és így tovább. And in the second verse, he explains the glories of the Lord's holy names, which make up the Mahamantra. A második versben dicsőíti a Szent Névnek vagy a Szent Névnek a dicsőségéről beszél, amely szavaiból áll a Mahamantra. And in that verse, he acknowledges the Supreme Lord's mercy. És ebben a versben elismeréssel adózik az Úr kegyének. How the Lord has embedded all of his transcendental potencies in his names. Annak, hogy az Úr az összes transzcendentális képességét beletette ezekbe a szent nevébe. Nija, Sarva, Shakti. Shakti means energy, Sarva means all, and Nija means transcendental or eternal. Shakti azt jelenti, hogy energia, Sarva azt jelenti, hogy minden, és Nija transcendental or eternal. A transzcendentális jelenti. And then he says, ezután azt mondja, then he says that you have millions of those names. Azután azt mondja, hogy ebből a névből, ezekből a nevekből milliói van. Such as Krishna, Govinda. Mint Krishna, Govinda. So many names, millions of them. Millió és millió ilyen név van. Then he says, you don't even require any hard and fast rules for chanting. És aztán azt is hozzáteszi, hogy nincsen a Szent Név éneklésének nincsen semmiféle szigorú kötött szabálya. Means we can chant anytime, any place, anywhere. Ez azt jelenti, hogy bármikor, bárhol, bármilyen módon énekelhetjük ezeket a neveket. There's no condition for chanting the holy names of Krishna. Nincs feltétele annak, hogy Krishna szent nevét énekeljük. So how kind is that? Milyen kegyes ez? The Lord has given himself, literally. Az Úr szó szerint odaadta magát nekünk, And we can have his association whenever we want. és mindig, bármikor, amikor csak akarjuk, a társulását élvezhetjük. Free, Ingyen, no cost. költségmentesen. How kind is that? Mennyire kedves. But then in the last line of the verse, Lord Chaitanya says, but alas, after all of that mercy, I don't have any taste. Az utolsó verszakban azonban elpanaszolja az Úr Chaitanya Mahaprabhu, hogy mégis mindezek ellenére nekem nincsen ízem ebből. Now here's where humility comes in. Na itt jön be az alázat. The very next verse, A következő vers, which starts off where the last verse leaves off, where I don't have any attachment. ugye ez ott folytatja, ahol az előző abba hagyta, hogy nincsen kötődésem, nincs It's Trinadu Pisanichana, Taroda Pisihishna, Amadina, Manadena, Kirtaniya, Siddhari. You see, the relationship is very interesting. Látjátok ezt a kapcsolatot, nagyon I érdekes. came up with this idea just while I was here, by your mercy. A ti kegyetekből jött be nekem most ez a gondolat. Because we were talking about the subject so much, it just came out, this realization. Ugye, mert erről beszélgettünk, ez volt a témánk, és ez a megvalósítás most jött be nekem. If you want to get the taste, if you want to get an attachment for the holy name, which is the secret
for perfecting your spiritual life. Hogyha meg akarjátok kapni az ízét, ha meg akarjátok kapni a ragaszkodást a szent képhez, ami a lelki életnek a kulcsa, then you have to practice humility. akkor gyakorolnunk kell az alázatot. And in this verse, Lord Chaitanya teaches us how to practice humility. És ebben a versben az Úr Chaitanya arra tanít minket, hogyan gyakoroljuk az alázatot. He says, just look at the trees. Azt mondja, nézzétek csak a fákat. Okay? How nice are the trees? Milyen szépek a fák. They're so beautiful to look at. Milyen jó rájuk nézni. They give shade when it's hot. Amikor meleg van, akkor árnyékot adnak. They give their fruits, they give their flowers, they give their twigs for fire, they give their leaves. Gyümölcsöt adnak, virágot adnak, rőzsét adnak a tűzhöz, leveleket adnak. They never complain. És soha nem panaszkodnak. You can come and take a limb. Oda mehetsz hozzá és levághatod Never complain. végtagjukat, és soha nem panaszkodnak. This we can learn from the trees. Ezt tanulhatjuk a fáktól. Tolerance. Türelmet, tűrést, béketűrést. And we should be like the grass. És olyanok legyünk, mint a fű. The grass, you step on the grass and it bends. Rálépsz a fűre, és ez meghajlik. And it may even be flat. És teljesen lapos lesz. Sometimes we may think like we've been stepped on and we're flat. Van az úgy, hogy néha úgy érezzük, hogy mi ránk is ránk léptek. In this world. Ebben a világban. Everyone. Tulajdonképpen mindenki megtapasztalja ezt, nincs kivétel. And if you don't feel like that sometimes, then you're proud, and then, pride comes before the fall, so there you have it. És hogyha ezt nem tapasztaljuk, akkor az azért van, mert büszkék vagyunk, és az viszont már bukáshoz vezet. But when you step off of the grass, what happens? De hogyha lelépünk a fűről, mi történik? It stands back up. Ismét föláll a fű. Then, amanina mananena means in this world, even if you don't have an enemy, És a következő sor azt jelenti, hogy ebben a világban, még ha nincs is ellenséged, somebody will think that you're their enemy. mégis lesz olyan, aki azt fogja hinni, hogy te az ő ellensége vagy. Even if you are so humble and so pure that you don't think anybody your enemy. Még akkor is, hogyha annyira alázatos vagy, és annyira jámbor, hogy azt gondolod, hogy senki nem az ellenséged. Maharaj Yudhishthira, he was like that. Ilyen volt például Yudhishthira Maharaj. To him, nobody was enemy. Ő számára nem létezett ellenség. But in the battle of Kurukshetra, half the kings of the world stood against him. Mégis a Kurukshetrai csatában a világ összes királya vele szemben felállt. And he was an eternal servant of Krishna. Tehát ő egy örök szolgája volt Krishnának. An eternal associate of Krishna. És örök társa. So you can't avoid it. You can't control what other people say and what other people do. Tehát nem tudjuk elkerülni, és nem tudjuk szabályozni, hogy más emberek mit gondoljanak rólunk, és mit tegyenek velünk. Manina, mananena. Give back respect. Azt mondja, adjál meg minden tiszteletet. Give back affection. Adjál vissza minden érzelmet, minden kedvességet. And don't expect that you're going to get respect. És ne várj semmiféle viszonzást. And as a result, kirtaniya sudadai, you can chant always. És akkor ennek az lesz a következménye, hogy bármikor énekelheted a Szent Nevet. Without stopping. Megállás nélkül. Then you're completely free. És akkor teljesen szabad leszel. That means you must have attachment. You can't chant constantly without attachment. Tehát ez viszont azt jelenti, hogy akkor ragaszkodunk. Hát nem tudunk úgy állandóan énekelni, hogy ne ragaszkodjunk a Szent Névhez. So from verse 2 to verse 3 in the Shikshastra, written directly by Lord Chaitanya himself. Tehát a Siksásnak a második és harmadik versében, amit az Úr Chaitanya személyesen írt, The secret to
how to get a taste for chanting Hare Krishna resides in our humility. És itt benne van az a titok, hogy hogyan énekeljük a Hare Krisnát, és ez az alázat. So, actually more there. Több levegő kéne. Does it look like this one doesn't have Yes, it does something. Don't really know how to use it. It has ventilation something. Hare Krishna. Hare Krishna. But wait until we all come back together. Na, akkor meglegyünk össze. So this is the kind of humility that we can cultivate ourselves by our own effort. Ez az a fajta alázat, amit saját erőnkből tudunk fejleszteni. As we chant in a humble state of mind, Amennyiben egy alázatos elmével énekeljük a Szent Nevet, we feel ourselves helpless. akkor mi úgy érezzük magunkat, hogy mi teljesen hát képtelenek vagyunk, gyengék vagyunk. The closer we come to Krishna, Minél közelebb jutunk Krisnához, the more we feel ourselves helpless. And annál it's inkább érezzük ezt a fajta gyámoltalanságot. because Krishna is so great, Krishna annyira nagy, is so wonderful, annyira csodálatos, is so powerful, annyira erős, that the closer you get to Him, the more you realize who you are. hogy minél közelebb kerülünk hozzá, annál jobban megértjük, hogy mik vagyunk mi. We don't have the power Nekünk nincs hatalmunk. to control Krishna. Nem tudjuk Krisnát ellenőrizni, irányítani. And one of the key ingredients to going forward in this area of humility És az alázatnak ezen a területén a tovább fejlődésnek az egyik kulcsa, is to become thoughtful. Thoughtful. hogy tudatosak legyünk. Therefore, the first part of the verse we're under discussion is an intelligent person. Tehát a megbeszélésünknél az első versünknek a fele az intelligens emberről szól. One of the characteristics of intelligence is that one is thoughtful. Tehát az intelligenciának az egyik eleme, hogy az illető tudatos. Sometimes, not sometimes, all the time, when we're conditioned by material nature, we tend to expect things. A feltételekhez kötöttség állapotának egyik jellemzője, hogy mindig várakozásaink vannak. Elvárásaink vannak. We have been given everything. Mi mindent megkaptunk. We've been given this body, Kaptunk egy testet, the senses, érzékeket, the mind, the intelligence, the talents, kaptunk elmét, intelligenciát, tehetséget, the capacity to reproduce. azt a képességet, hogy szaporodjunk. This world, the air, Megkaptuk ezt a világot, a levegőt, the food, ételt, the fabric, szövetet, everything we've been. mindent megkaptunk. As proud as the scientists have become by advancing to give us electronics,
Ugye a tudósok nagyon büszkék arra, hogy mi mindent tudtak feltalálni, kialakítani, például az elektronikát. Even the ingredients, the electrons themselves. De ugye ehhez is ugye nem a saját elektronjaikat használták, hanem megkapták ezeket az We elektronokat. couldn't have our smartphones without electrons. Hogy lehetne nekünk okostelefonunk elektronok nélkül? So the fact of the matter is that we are all, we've all been given everything. Tehát az a nagy igazság, hogy mi mindent úgy kaptunk. We don't have the capacity to manufacture anything that is essential. Nekünk nincs semmiféle képességünk arra, hogy bármi alapvetőt előállítsunk. Our factories and our service technology and everything is just moving the material energy from one place to another. But we've been given the energy itself. Valamennyi gyár, valamennyi szolgáltatás csak arról szól, hogy a meglevő dolgokat rakosgatjuk innen, oda, onnan, ide, de nem tudjuk ezeket előállítani. This train of thought, Ez a gondolatmenet, practicing, keeping this train of thought in our minds, az, hogy állandóan fejbe tartsuk ezt a fajta with gondolatmenetet our intelligence, az intelligenciánk segítségével, is one of the roots of developing humility, the kind of humility that you can get by your own endeavor. na ez az alapja annak az alázatnak, amit a saját törekvésünkkel elérhetünk. Now, we have a freedom. Persze van szabadságunk. We are parts of Krishna. Krishna részei vagyunk. Krishna is eternally independent. He is completely free. Krishna örökké független, és ő teljesen szabad. And because we're parts of Krishna, És mint hogy mi Krishna részei vagyunk, we have a small degree, infinitesimal degree of independence. nekünk is van egy parányi icipici kis függetlenségünk. Independence means that we can use it properly or we can misuse it. This is what independence means. Ez a függetlenség azt jelenti, hogy ezt tudjuk használni is, és vissza is tudunk élni vele. What pleases Krishna? Mi az, amit Krishna szeret? The only thing that pleases Krishna completely Ami Krishnának a kedvére szolgál teljesen, az csak a következő. according to Prahlad Maharaj in the 7th canto of Srimad Bhagavatam. Prahlad Maharaj mondja ezt a Srimad Bhagavatam 7. énekében, 7th chapter, a 7. fejezetben, 51st and 52nd verse. az 51 és 52-es vers. Not by developing brahminical qualities. Not by developing brahminical qualities. Nem azzal, hogy brahminikus tulajdonságokat fejlesztünk ki, Not by becoming vastly learned. nem azzal, hogy óriási nagy tudásra, lexikális tudásra teszünk szert, Not by getting everything in charity. nem azzal, hogy mindenünket odaadjuk adományba, Not by knowing all the etiquettes. nem azzal, hogy tökéletesen ismerjük az etikettet, Not by cleanliness. nem tisztasággal, Not by vows. nem fogadalmakkal. None of those things can satisfy Krishna completely. Ezek mind nem alkalmasak arra, hogy teljesen elégedetté tegyék Krisnát. We should cultivate all those things. Don't get the wrong idea. Persze ne értsétek félre, ezt mind gyakorolnunk kell ezeket. If Shiva Maharaj thought I was saying that, he'd have my head on a platter. Hogyha megtudja Shiva Maharaj, hogy én ezt mondtam, akkor én tálcán fogják a fejemet odavinni. We want everything to be by cook to clean. Tehát nyilván ő mindent tisztának akar. We want to be proper with each one of us should want to be proper with everyone else. És ő persze azt akar, hogy mindenki megfelelően viselkedik mindenki mással. But Krishna says that the only thing that completely satisfies me is unflinching devotional service. De Krishna maga mondja, hogy ami ő teljesen elégedetté teszi, az a rendületlen odaadó szolgálat. In other words, you can be clean and you can be neat, you can be this, you can be all those things, but without Krishna. Lehetsz tiszta, lehet mindenféle más, de Krishna nélkül
They have schools that teach etiquette. Vannak iskolák, ahol illemtant tanítanak, But there's no Krishna. de nincs ott Krishna. They have universities that teach so much erudite knowledge. Vannak egyetemek, ahol olyan nagyon-nagyon mély tudást But there's no Krishna. tanítanak, de nincs ott Krishna. But there's no Krishna. De nincs ott Krishna. So what does the word unflinching mean? Mit jelent ez a rendületlen szó? Let's break down unflinching. Próbáljuk meg ezt a szót elemezni. Component. Milyen elemei vannak a In rendületlenségnek. order for the word unflinching to mean anything, Ahhoz, hogy ennek a szónak, hogy rendületlen bármi értelme legyen, there must be a cause to flinch. legyen valami ok, amitől megrendülhetnénk. Ez is sleeping counts. You can't exhibit unflinchingness unless there's something in front of you that will cause you to flinch. Tehát nem tudjuk a rendületlenséget tanúsítani, ha nincsenek olyan okok, amelyek úgy megrendíthetnének minket. Now here we have the secret Itt a titok. to enter into the mysterious realms of humility. És itt lépünk be az alázatnak a rejtélyes világába. Because this world, practically speaking, everything in this world is designed to make us flinch from our Krishna consciousness. Mert ebben az anyagi világban gyakorlatilag minden úgy van megtervezve, megcsinálva, hogy minket megingasson a Krishna tudatban. So in the fourth canto, 26th verse, 4th canto, Negyedik 26th chapter, 26. fejezet, 21st verse, 21. vers. there's a short purport by Srila Prabhupada. Van ott egy rövid magyarázat Srila And Prabhupádtól. the last sentence in that purport I want to quote. És szeretném most idézni nektek ennek a rövid magyarázatnak az utolsó mondatát. There he says, Ezt mondja. if one accepts punishment dealt by the master as a reward, one gets the intelligence how not to make the same mistake again. Ha valaki képes arra, hogy a mesterének a fedését úgy fogadja el, mint jutalmat, akkor képes lesz arra, hogy intelligens, hogy ne kövesse el még egyszer azt a hibát. So there you have it. Na, itt van. Punishment, reward. Büntetés, jutalom. The things that come before us in material existence, which cause us to flinch from being Krishna consciousness, are punishment. Azok a dolgok, amelyek az anyagi világban jönnek nekünk, és megpróbálnak megingatni minket, ezek büntetések. A reward means something positive, something you win when you get the highest exam, or win the war, or whatever. A jutalom az valami jó dolog, ugye, hogyha az ember a versenyvizsgán az első lesz, vagy megnyer egy háborút, akkor ugye ez kap egy valamiféle jutalmat. This is the secret. Ez a titok. Things that normally you will think are negative. Punishment means negative. Ugye a büntetés, hát ez egy negatív dolog. You have to see with your transcendental intelligence. De a transzcendentális intelligenciánkkal ezeket a dolgokat, That all those things are sent to you azt úgy kell látni, hogy mindezek a dolgok, amiket küldenek nekünk, by Krishna amiket Krishna küld nekünk, as an opportunity az egy lehetőség for you to show him arra, hogy megmutassuk neki, that your faith and devotion will not flinch under any circumstance. hogy az odaadásban vetett hitünk semmi szín alatt nem fog megirogni. If you can do that, you will stop having enemies. Even if other people think that you are their enemies, you will stop having enemies and you will be at peace. Ha meg tudjátok ezt valósítani, akkor nem lesz soha ellenségetek, még akkor is, hogyha mások
ellenségesen viszonyulnak hozzátok, béke lesz a szívetekben. And with that quality of heart, with that quality of intelligence, ezzel a tulajdonsággal a szívben, ezzel az intelligenciával, you'll be able to choose the holy name akkor tudjátok választani a szent nevet. over all the negative things that you can think about. És azt a szent nevet fogjátok választani, és nem azt a sok negatív rossz dolgot, amire ugyanúgy gondolhatnátok. Revenge, Bosszú, depression, depresszió, whatever. vagy akár. All those negative feelings. Mindezek a negatív dolgok. Now, apply that particularly to the community of devotees. Most alkalmazzuk ezt a bakták közösségére. And you'll have a joyful atmosphere that people will run to. És ha ezt alkalmazzátok a bakták közösségére, olyan vidám légkör lesz, hogy az emberek szaladnak ide. Because when we have a taste Akkor lesz ízünk for chanting Hare Krishna, arra, hogy énekeljük a Hare Krisna. it gives such happiness Ez annyira boldogságot ad, that it empowers us to see how people are suffering in this material world. és képessé tesz meg bennünket arra, hogy lássuk, hogy az emberek mennyire szenvednek ebben az anyagi világban. And then there's only one thing to do. És csak egy dolgot kell tenni, At that point, you've been given everything. és ezt megteszitek, akkor mindent You have megkaptok. transcendental happiness, Transzcendentális boldogságot fogtok érezni, taste for chanting Hare Krishna, íz jön a Hare Krisna énekléséből, self-effulgent knowledge. önrajongó tudásotok lesz. Then there's only one thing to do. És csak egy dolgot kell tenni mindenhez, It's to share it. hogy osszátok meg. Krishna is giving us everything. Krishna mindent ad nekünk. We should never think that Krishna owes us something. Soha nem szabad azt gondolni, hogy Krishna tartozik nekünk valamivel. Sometimes we come, we do some service, and by some circumstance we can't anymore, whatever, and we think Krishna owes us something. Valamint, hogy csinálunk egy szolgálatot, aztán nem tudjuk csinálni, és akkor arra mondta, hogy most akkor Krishna adósunk lett. But Krishna never owes anyone anything because he's already giving everyone everything. Krishna soha nem adós senkinek semmivel, mert ő már eleve mindent adott mindenkinek. And all he's asking is a little appreciation, a little És acknowledgement, igazán nem kér semmi más, csak legalább ismerjük el. a little gratitude. Egy kicsit legyünk hálásak. And how do we show that gratitude? És hogy tudjuk ezt a hálát kimutatni? We offer to do something for him. Valamit felajánlunk, hogy csinálunk ilyet. Anything. Bármit. And he's so kind, he accepts it. Ő annyira kedves, hogy elfogadja. And in return, És viszonzásképpen, when we're tested, amikor valamilyen tesztet kapunk, when that megpróbáltatást gratitude kapunk, has no stopping point, where there's no condition that we will stop feeling that gratitude, és ekkor sem szűnünk meg ezt a hálát érezni, he will give us himself. és akkor ő magától adja. And that's what all of us are looking for. És valamennyien ezt keressük. Everyone in the material world is looking. Mindenkit az anyagi világban ezt keresi. So this is Lord Chaitanya's causeless mercy. Ez az Úr Chaitanyának a indokolatlan kegye. He gave such clear, succinct, simple, profound knowledge. Ő ennyire tiszta, tömény, mély tudást ad nekünk. It doesn't depend on us becoming scholars. Ez nem azon múlik, hogy most mi ilyen nagy tudású tudósok vagyunk. Just on being a humble servant. Csak legyél alázatos szolga. Unconditional. Feltétel nélkül. Hare Krishna. Hare Krisna. Srila Prabhupada. All glories to the
we're already a little over. I'll take one question. Már egy kicsit túléptük az időt, de egy kérdést még elfogadunk. Unless I covered everything, you don't have it. Bár lehet, hogy mindent elmondtam. I stuck at your lecture 2 weeks ago. Mondom inkább magyarul, hogy szó volt egy srácról, aki repkedett a bolygók vagy az univerzumok. In one of your lectures, you talked about a boy who was zigzagging among various planets. És az volt a lényeg, hogy a természetének megfelelően az volt a szolgálata, mert így fejlődött, hogy állandóan utazott. So because of his nature, his service was constantly traveling. És ezzel meg is oldódott egy problémát ennek a leckének a meghallgatásával, hogy azt szeretném kérdezni, hogy ennek, hogy valakinek az eredeti tulajdonságai, ennek van-e köze ahhoz, hogy milyen a kapcsolatuk Krisnával, hogy semleges, szeretői, vagy ez egy egész más történet, hogy tudna még sorolni ebből egy párat, hogy milyen természet. Our innate nature, does it have a bearing on our relationship with Krishna, what rasa we are with Krishna? Yes. Igen. Tehát van köze ezekhez. Yes, it has a bearing. But not our material nature. De nem az anyagi természet is. Not our material nature. Our innate, yes, our innate. The original. Yes, our innate nature. Our Ami innate nature. belső természetünk. Our innate nature is our relationship with Krishna. Tehát nekünk tulajdonképpen a alaptermészetünk az maga a Krishnával való viszonyunk, hangulatunk. The soul is a form. A lélek az egy forma. That is atomized. When it comes to the material world, it becomes atomized. Atomized. Atom méretűre. Aha, igen, jó. Tehát egy ilyen lezsugorodik. So when it comes to the material world, amikor eljön az anyagi világban, it grows the material body from the material elements az anyagi elemekből növeszt egy anyagi testet. and becomes embodied. És így testesül meg. When it goes to the spiritual world, amikor a lelki világba megy, its original nature expands. The atomized spiritual form expands. akkor ez az atomi méretű lelki forma kiterjed, And then you know exactly who you are. és akkor ott pontosan tudod, hogy ki vagy. Because you're no longer embodied. Mert már nem vagy megtestesülve. There's no difference between your body and your soul. Nincs különbség a tested és a lelked között. Therefore, the relationship that you feel with Krishna, that you have with Krishna, can be exchanged fully and directly. Ezért az a kapcsolat, vagy ez a viszonyunk Krishnával van, ez teljesen közvetlenül meg tud nyilvánulni. És akkor az igaz, ugye, hogy ha nem a eredeti természetünknek megfelelően szolgáljuk itt lent a Földön, akkor leszünk boldogok. On this planet, we try to serve Krishna against our original nature, then does it mean we won't be happy? No, it means that devotional service in the beginning must be practiced. Ez arról van szó, hogy az odaadó szolgálatot az elején gyakorolni kell. With our present senses. A mostani érzékeinkkel. The activities of the temple. A templomi tevékenységek, especially in relationship directly with the deities. Különösen a multikkal való foglalatoskodás. The things that we do to serve the deities. Az, amit csinálunk a multik szolgálatában. Those are spiritual activities. Ezek lelki dolgok, lelki tevékenységek. Those same activities go on in the spiritual world. Ugyanezek történnek a lelki világban is. So, but here we practice. Tehát itt mi gyakorlunk. Just like at home, we practice getting all the material ingredients together to make a home and to feed our family.
Ugye, clothe ourselves. csak ugyanúgy, mint az otthon, ahol mindenféle alkotórészeket összeszedünk, hogy megépítsük az otthonunkat, hogy tápláljuk a családunkat, etessük a családunkat. So at the beginning of devotional life, we're supposed to organize our lives in such a way as that we can do those things not only for our own family members, but also for Krishna. Tehát, hogy az odaadó szolgálat elején úgy gyakorolnunk kell azt, hogy hogyan csináljuk a dolgokat úgy, hogy ez ne csak a mi szükségletünknek feleljen meg, hanem ezzel szolgáljuk Krisnát is. By doing that, and by hearing, and by chanting, azzal, hogy ezt csináljuk, azzal, hogy hallunk, azzal, hogy énekeljük a Szent Nevet, especially by hearing Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, különösen, hogy a Bhagavad Gitát hallgatjuk és a Srimad Bhagavatamot hallgatjuk, our understanding of what we're doing deepens. Azáltal elmélyül az a megértésünk, hogy mit is csinálunk. And as our understanding of Krishna deepens, És ahogy a Krisnával kapcsolatos megértésünk mélyül, we feel more like doing it. annál nagyobb kedvet érzünk ahhoz, hogy ezt csináljuk. We don't do it just because we're being told that we should do it. Nem azért csináljuk, mert azt mondták, hogy csináljuk. Because we feel like doing it, because Mert jól esik csinálni. the original nature of the soul is coming out. Mert kezd megjelenni, előtűnni a lélek eredeti természete. At that stage, as you continue to hear, Ebben a fázisban, hogyha tovább hallgatsz, I'll read to you, don't mind. nem baj, hadd olvassak róla. I have to read to you this one very, very short thing. Egy nagyon-nagyon rövid dolgot hadd olvassak. I know it's hot and it's. Tudom, meleg van, Just bear with me, I'm almost finished. de legyetek egy kicsit a figyelmel. Okay. This is a purport Ez egy magyarázat, that Srila Prabhupada composed. amit Srila Prabhupáda a következőhöz írt. It's at the end of the Madhya Lila Chaitanya Charitamrita. A Chaitanya Charitamrita Madhya Lilának a végén. I just went to the wrong chapter, sorry. Sorry. Yeah. This is the mercy of Srila Prabhupada. Ez Srila Prabhupád kegye. This purport. Ez a magyarázat. Ready? Kész? Okay. All the devotees connected with the Krishna consciousness movement Minden bakta, aki a Krishna tudatos mozgalommal kapcsolatban van, must read all the books that have been translated. Kötelezően el kell, hogy olvasson minden könyvet, ami le van fordítva. Chaitanya Charitamrita, Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, and so on. Ezeket a könyveket és a többit. Otherwise, after some time, they will simply eat, sleep, and fall down from their position. Ha nem így tesznek, akkor egy idő után csak enni, aludni fognak és le fognak esni a helyzetükből. Thus, they will miss the opportunity to attain an eternal, blissful life of transcendental pleasure. Így el fogják szalasztani a lehetőséget arra, hogy megszerezzék a transzcendentális boldogság örök és boldog életét. Now, the reason Prabhupada says this is because if you read and continue to read and continue to read, as you're purified, and as that spontaneous nature begins to awaken, Ezt azért írja Prabhupád, mert hogyha csak olvasol, és tisztulsz, és a transzcendentális tulajdonságaid egyre inkább megnyilvánulnak,
when you read Krishna's pastimes, hogyha olvasol Krishna kedvteléseiről, Lord Chaitanya's pastimes, az Úr Chaitanya kedvteléseiről, then at some point a natural, special appreciation will come for a particular pastime. Akkor egy idő után egy természetes vonzódás kialakul egy bizonyos kedvtelés iránt. That is an indication of your constitutional position. Ez jelzi a te alkati tulajdonságodat, alkati helyzetedet. Thank you very much, Hare Krishna.